Egy bizalmas történetet fogok nektek elmesélni, de még mielőtt belevágnék, elmondok egy apró trükköt, tippet, hogy hogyan teheted szebbé akár a saját, akár a bárkivel a kapcsolatodat. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Van egy kis játékunk a párommal, hogy minden hónapban gyűjtögetjük a jó dolgokat, aminek örülünk, hogy a másik megcsinálta, vagy hogy voltunk, vagy büszkék vagyunk egymásra. Tudom én, kékre, én rózsaszínre írok, és akkor van pár különleges, ami extrém abban a hónapban. Na most ezt megtehetjük igazából magunknak is, vagy baráttal, barátnővel, tehát bármilyen kapcsolatot lehet úgy emelni, de akár saját magunkra is lehet ilyet, hogy fú, erre nagyon büszke vagyok. Mert el szoktuk felejteni, hogy az már megtörtént, azt megcsináltuk, azt elértük, addig nagyon nehéz volt, de amikor megtettük, akkor utána már jön a következő projekt, a következő nehézség, ha egy kihívás sorozatban vagyunk, és akkor az előző, amit már megugrottunk, azt elfelejtjük. Úgyhogy ez egy kis cukiság, mi nagyon szeretjük felolvasni egymásnak, és szeretjük hallani is. Egyébként kezdetben hóvégén olvastuk föl, de aztán rájöttünk, hogy hetente, mondjuk vasárnaponként mennyire jó már valami kis kedveset olvasni a másiktól, de hogyha egyszerre nagyobb élményt akarunk, akkor havonta egyszer, akkor az ilyen nagyon, nagyon sok pozitív dolog, és az olyan annyira fel tud tölteni, és annyira jó érzés. Úgyhogy ez a kettő van. Ezt csak így itt hagyom emlékeztetőnek. Amiről ma beszélni szeretnék, az egy nagyon mély, bensőséges történet rólam, és mivel mostanában többet beszélgettem barátokkal, emberekkel, észrevettem, hogy nem csak én vagyok így, úgyhogy gondoltam, hogy behozom ide ezt ebbe a kis közösségbe. Hát a téma az, hogy az az én saját sztorim, hogy ugye én 5 éve jöttem haza Magyarországra, ugye előtte 10 évet Németországban éltem kint, és őszintén szólva a leges legjobb dolog az, hogy megtaláltam elég hamar a páromat, aki a férjem is, és egyéb más életterületeken és élethelyzetekben hát nem nagyon voltak az utóbbi években, vagyis inkább azt mondanám, hogy eléggé mélypontra kerültem, és ez ugyan 23 év végére mondhatnám, hogy tetőzött, de nem tetőzött, hanem kerültem a gödörnek, most úgy érzem, hogy a legaljára. És hogy ezt miért mondom el? Mert 23 év vége óta így építkezik az életem, meg a lelkem, meg a kimozdulásom, és még mindig azt mondom, hogy bár sokkal jobb lett időről időre, de tavaly már olyan nyár végétől azt éreztem, hogy annyira elszigetelődöm gyakorlatilag a világtól, hogy szinte már nem is nagyon mentem ki az utcára. Tehát jó, minimálisat igen, de a férjem elintézte, amiket kell, és én volt, hogy azt vettem észre, hogy napokig szinte ki sem megyek az utcára, nem telefonáltam senkivel, le van némítva a telefonom, nincsenek személyes kapcsolódásaim, és én magam zártam be, én magam húztam magam köré falat, és úgy látom, hogy ezt nem csak én csinálom, úgyhogy arra gondoltam, hogy elmondom, hogy nem vagy egyedül, ha esetleg te is ebbe vagy. Hát remélem, hogy van melletted valaki, aki ebbe tud segíteni, és tud egy kis biztonsági hálót körét vonni, illetve
nagyon fontos, hogy legyen napi rutin, jó napi rutin, nem mindegy, hogy milyen napi rutin. Én összeszoktam írni listát, a feladatot, mit szeretnék, háztartás, én saját magam, akár egy hajmosás, vagy valami ilyesmi. Sokszor még a hajmosásra is nehezen vettem rá magam, pedig annyira szeretek tusolni is, meg hajat mosni is, de valahogy ez egy ilyen önszabotázs spirálba kerültem bele. Nagyon fontos listát írni, akár azzal az apró kicsi dologgal kezdeni, hogy felkelünk és bevetjük az ágyunkat, mert az már ad egy rendérzetet, az ad egy tök jó pozitív érzést már rögtön a napkezdésnek. Úgyhogy, és akkor ugye, ha már megvan a lista, akkor sokkal könnyebben megyünk azon végig, és amikor végigmentünk a listán, akkor, vagy nagyjából a listán, akkor egy szummázhatunk a nap végén egy jó érzést. Ami viszont nagyon fontos, mert ennek ellenére nekem nem voltak szociális kapcsolódásaim, hogy teljesen mindegy, hogy miért, kezdjünk el telefonálni. Valami ürügy kapcsán, lehet ez egy ajánlat, egy javaslat, egy kérdés, vagy bármi, mert azt itthonról meg tudjuk csinálni, de a legjobb elmenni, sétálni, ha van kutyád, akkor adja magát, hogy valakivel szóba elegyed, kezdjünk el kicsit kapcsolódni, és pici, apró lépésenként. Nem lehet innen, ebből a bezártságból rögtön egy nagyot ugrani, úgyhogy azért javaslom akár azt, hogy kezdj el csak valakit felhívni, akire érzed, hogy diszkomfortos, mert kényelmetlen, mert már rég nem beszéltetek, mert mit mondjál neki, hív föl. A legrosszabb az, hogy ha azt mondja, hogy bocs, nem érek rá, és vagy valami mást mond, akkor is gyakorlatilag már azt megtetted, hogy tettél magadért egy lépést. És ne hagyjuk, hogy elszigetelődjünk, mert ez eléggé be tud pörögni, és már gyakorlatilag csak ott érezzük biztonságban magunkat, hogyha ki se tesszük a lábunkat, és nem ez az élet. Tehát ez biztos, hogy így nem vagyunk élők, ki kell menni a természetbe, akár a teraszra vagy kertbe, és ugye még mindig otthon vagyunk, de ha már kimegyünk, a természet, a földön nagyon-nagyon gyógyít, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy veled van-e ilyen, vagy esetleg a környezetedben van-e ilyen valaki, nem is az, hogy van-e, hanem hogy ismerőse ez a szituáció, hogy írd meg, hogyha igen, illetve hogyha neked van egy tök jó tipped, vagy trükköd arra, hogy te hogyan jöttél ebből ki, akkor írd meg kérlek szépen, hogy segítsük egymást. Én is mindig tanulok tőled. Ez nem könnyű, és ha valakit látunk ilyen helyzetben, akkor érdemes próbálkozni, hogy nyitott-e, befogadó-e arra, hogy segítsünk neki. De ha van egy ilyen cuki kis kutyád, mint a mi kis happynk, akkor már eleve tud neked örömet szerezni, hogy tudod simogatni, meg tudsz vele foglalkozni, ugye eleve a kutyáknak, meg a cicáknak is persze eltérő, de van egy rutinjuk, tehát hogy azt eleve csinálni kell, ha akárhogy is vagyunk, csinálni kell. Ilyen kis cuki baba. De hogyha van egy párkapcsolatunk, akkor azt is, abban is ugye vannak feladatok, amiket az ember megcsinál, megtesz, de ez még mindig az a zárt közeg, amiben, tehát hogy el kell hagyni a burkot, mindenképpen el kell hagyni a burkot, hogy visszakezdjen áramolni az élet belénk. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm. Úgyhogy ma ezt akartam csak hozni nektek, ezt a belsőséges történetet. Remélem, hogy ma is adott neked, és kérlek írjál, hogy tudjuk egymást segíteni, és Kriszti voltam, az élet fűszeres. Puszi!